Megváltoztatták a kódot. Artú, kapcsoltasd ki a számítógéppel a biztonsági rendszert. Siess, Artú! Figyelem, itt Lando Calrissian. A birodalom átvette az irányítást. Mindenki hagyja el a város területét. Erre! De engem szintén, én csak tolmács vagyok. A műszaki berendezéseket nem is tudom értenem. Megváltoztatták a kódot. Artú, kapcsoltasd ki a számítógéppel a biztonsági rendszert. Siess, Artú! Figyelem! Itt Lando Calrissian, a birodalom átvette az irányítást. Mindenki hagyja el a város területét. Ne engem szígy, én csak tolmács vagyok. Erre! A műszaki berendezésekhez nem is kell értenem. Megváltoztatták a kódot. Artú, kapcsoltasd ki a számítógéppel a biztonsági rendszert. Siess, Artú! Figyelem! Lando Calrissian, a birodalom átvette az irányítást. Mindenki hagyja el a város területét, mielőtt újabb egységek érkeznek. Erre! Engem ne szígy, én csak tolmács vagyok. Nem tudok megkülönböztetni egy konnektort egy komputertől.